A Hitélet mai műsorában Eszenybe látogatunk, ahol a reformáció gyermekei és családjaik számára szerveztek közös délutánt. Ezt követően a Kárpátaljai Református Presbiteri Szövetség programján veszünk részt. Végül a Bereksomi templomot mutatjuk be. A Kárpátaljai Református Egyház Ung megyei esperesi kerülete második alkalommal szervezte meg a reformáció gyermekei számára életre hívott családi délutánt. A 2017-ben meghirdetett program a reformáció 500. évfordulójának kapcsán született. A mai rendezvényen a reformáció évében született gyermekek jöttek el, valamint azok a gyerekek, akik a 2018-as, 19-es évben születtek, és jöttek kismamák is. A Kárpátaljai Református Egyház a reformáció 500. emlékévében 2017-ben meghirdetett egy olyan programot, ami Zán Fábián Sándor püspök úr ötlete volt, ő az ötletgazdája, hogy a reformáció évében született gyermekeket nevezzük reformáció gyermekeinek. Azokat a gyerekeket, akik 2017-ben fogantak, születtek, vagy 2017-ben megkereszteltettek, nagyon sok ilyen gyerek született, nagyon eredményes volt ez a felhívás, ez a program, amit Zán Fábián Sándor püspök úr meghirdetett, és minden évben 2017 óta ezek a gyerekek szüleik, a családjaik találkoznak. 2018-ban meghirdette a Kárpátaljai Református Egyház a Testvér szeretnék programot, amely szintén nagyon eredményesnek bizonyul, hiszen tavaly óta nagyon sok kismama jött el, várandós anyuka, akik a második, akár harmadik gyermeküket várják. Mindenképpen eredményes a felhívás. Nagyon örülünk annak, hogy évente tudunk találkozni ezekkel a családokkal, megerősítjük ezeket a családokat, hiszen ez a mai nap, ez nagyon áldásos az alkalmakban, az igei alkalmakban, hiszen szabadtéri Isten tisztelettel kezdünk, éneket tanulunk, közös beszélgetések vannak az anyukáknak, ahol olyan témákról beszélgetünk, ami minden anyukát, kismamát foglalkoztat. Ugyanakkor az apukák is tudnak beszélgetni, közben a gyerekek játszanak, tehát tényleg nagyon áldásos órákat, perceket tudunk itt eltölteni egymásra, és a gyerekek is nagyon jól érzik magukat. Ezt az alkalmat csak szabadtéren tudjuk megrendezni, hiszen nagyon sok gyerek van, és ők addig a szabadban játszanak, míg az istentisztelet zajlik. A reformáció gyermekei program célja az volt, hogy a reformáció emlékévében megszülethessenek azok a református magyar gyerekek, akik tovább viszik a reformáció lelkületét, bibliai tanítását és hitvallását. A program folytatásaként elindult a Testvért szeretnék program is. A program Ung megyei nagyköveteként megpróbáltam hiteles példával élni a gyülekezetek előtt. Amikor megkértek erre a feladatra, nem tudtam, hogy miért pont engem. Nagyon sokat imádkoztam azért, hogy a Jóisten rajtam keresztül üzenhessen a szülőknek, nagyszülőknek, gyerekeknek, hogy miért fontos több gyermek vállalása, vagy legalább egy-kettő gyermek vállalása is, hiszen ma már ez is nagy feladat és nagy dolog. Én a saját példámon keresztül próbáltam a szülőkhöz szólni. Nekem van egy nővérem, akikkel kisgyerekkorunkban a szüleink, vagyis az édesanyánk elvesztését nagyon nehezen éltük meg, és nekem nagyon-nagyon jó volt az, hogy volt egy nővérem, aki szintén vallásos volt, nagyon jó volt a hitoktatóm, aki bennünk ezt táplálta, a Jóisten munkáját, tudtunk egymásra támaszkodni. Aztán néhány évvel később elveszítettük az édesapánkat is, és ebből az időszakból próbáltam meríteni és átadni a szülőknek, hogy miért olyan fontos az, hogy a testvérek tudjanak egymásra támaszkodni mindig, ezért kell még egy testvér, mindig a meglévő egy mellé is, és nem csak a jelenben, nem csak gyerekkorban, hanem felnőttként is mindig támaszai lehetünk egymásnak. Egy örök és igaz Isten áldja meg ezeket a gyermekeket. Az eseményen hálaadó istentisztelet keretében Balog Attila, Ung megyei református esperes immáron hagyományt teremtve megáldotta a reformáció évében született gyermekeket. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ezeknek a gyermekeknek, a megszületett gyermekeknek, a reformáció gyermekeinek az útját nyomon kövessük, imádságban hordozzuk őket, és ilyen is hasonló közös alkalmakra hívogassuk őket, amelyben erősítjük a szülőket, igei útmutatással látjuk el őket, és újra és újra ezek a gyermekek megáldatnak, és hiszük, hogy ezt az áldást magukkal viszik, és a családokban, a közösségben tovább tudják adni ezeket az áldásokat.
A csendes délutánon több mint 20 család töltődhetett fel lelkiekben, és tartalmas élményekkel térhetett haza. Következő helyszínünk Tiszapéterfalva, ahol a presbiter családok számára szerveztek színes családi napot. Majd a Beregsomi református templom történetét mutatjuk be. A presbiter családok számára szervezett csendes napot a Kárpátaljai Református Presbiteri Szövetség. A szövetség programjai keretében találkozási lehetőséget biztosít az egyházközségek elöljárói számára. A szervezők ezeken az alkalmakon a közösségépítés mellett a presbiterek lelki épülésének vezetését is feladatuknak tartják. A Presbiteri Szövetség céljai között szerepelt a megalakulásakor presbiterek hitbéli segítése, a presbiterek számára olyan alkalmak szervezése és biztosítása, amelyek a hitbeli növekedésüket és a gyülekezeti munkájukat segíti elő. Mi úgy gondoljuk, hogy nem csak a presbiterek elsősorban fontosak számunkra, hanem ugyanúgy fontosak a presbiter családok is, mert maga Isten se választotta ezt úgymond külön, hanem ő családban gondolkodott, és napjainkban, amikor a legnagyobb támadásoknak van kitéve a család úgy, mint intézmény, azt látjuk, hogy nekünk is feladatunk és hivatásunk az, hogy ezt erősítsük, hogy a családok egyben maradjanak, mert akkor lesz erős közösség, egy egyház, egy egyházkerület, egy nemzet, hogyha erős, öntudatos és jó cél felé haladó családjaink lesznek benne. Azt látjuk, hogy mindenféle trükköt és mindenféle taktikát vett be a sátán azért, hogy az Isten útján járó embert eltérítse a helyes céltól. És ő tudja azt, hogy neki kevés ideje van, és az embergyilkosság, ugye ő úgy van megnevezve a Szentírásban, hogy embergyilkos volt kezdettől fogva, ő sokkal jobb taktikát váltott, és ő most altatja az embereket, és ezzel próbálja eltéríteni az Istenben hívő embert az ő Istenétől. Látjuk azt, hogy egy olyan világban vagyunk jelen pillanatban, ami különböző kihívásokat és feladatokat tesz elénk. Mi úgy látjuk, hogy Isten szent lelkét kell segítségül hívni, hogy lássuk, hogy hogyan tovább. A meglévő terveinket, a meglévő programjainkat szeretnénk tovább vinni, akár presbiteri családi nap, akár presbiteri konferencia, de szeretnénk minél kisebb közösségekben, minél kisebb konferencia, kisebb területeken szervezni ilyen kiskörű alkalmakat, mert nagyon nehéz elérni az embereket, pont mondjuk azt, hogy az alvás véget, és ezért az a meglátásunk, hogy minél kisebb körbe szervezünk egy alkalmat, annál effektívebb, annál többen tudnak részt venni, és mi ezt szeretnénk a továbbiakba továbbvinni. Az ötödik alkalommal megszervezett családi napnak a Tiszapéterfalvi Vidámpark adott otthont. A rendezvényre egész Kárpátalja területéről érkeztek presbiterek, akik munkája fontos az egyházközségek mindennapi életében. Ahhoz, hogy meg tudjuk népünket őrizni, nagyon nagy szükség van presbiterekre és őrálló presbiterekre, segítőtársakra. Olyan presbiterekre van szükségünk, akik mankóként mellé állnak a lelkészek mellé, és próbáljuk a nyájat, a gyülekezeteinket megőrizni. Ahhoz, hogy meg tudjuk őrizni a nyájat, a gyülekezeteinket, az ifjúságot, a nemzedéket, nekünk nagyon, de nagyon össze kell fognunk. Krisztusi szeretettel és imádkozni kell, hogy mindenféleképpen meg tudjunk maradni. Számunkra nagyon nagy szükség van, és látom, ez a mai jelmondat is nagyon fontos, hogy keljünk fel. Nem mindegy, hogy mikor kellünk fel. Ha már például mondva későn fogunk őrségbe menni, akkor már hiába fogunk mi mindent megtenni. Mindent idejébe kell menni, és idejében kell tenni. Ugye bármilyen katasztrofás problémák adódnak, nekünk presbitereinknek ott is
helyet kell állni. Én nagyon hálát adok a Jóistennek, hogy van egy önkéntes mentő tűzoltó csoportunk, önkéntes mentőszolgálatok. Folyamatosan lépésről lépésre igyekszünk biztosítani a gyülekezeténk tagjait a mindennapi megélhetésükben. Próbálnánk nem csak úgymondva, mint a gyülekezetben, mint úgymond, csak a lelkész mellett, hanem maga a gyülekezet itt minden tagja mellé is mellé állni. És ugye családlátogatás nagyon fontos. Párhuzamosan az elnöktársával együtt a lelkésszel, gondnokaimnak menni kell látogatni, meg kell nézni, hogy ki milyen helyzetben, kinek milyen problémája, miként tudunk segíteni. Ugye a szeretetről nem csak beszélni kell, hanem a mindennapi életünkben nekünk bizonyítani kell a cselekedetünk által. Szeretnék, úgy mondja, az Egyházkeleti Elnöksége nevében szeretnék köszönetet mondani minden azoknak a presbiter testvéreinek, lelkész testvéreknek, akik hűséggel szolgálnak és tesznek a megmaradásért. Nekünk most nagyon fontos, hogy fő célunk, hogy imádkozzunk azért, hogy azok a testvéreink elmentek a nagyvilágba a megélhetőség miatt, hogy azokat próbáljuk segíteni, próbáljuk imádkozni értük, hogy jöjjenek vissza, hogy itt tudjuk együtt Isten országát építeni, itt Kárpátalján. És külön szeretnék köszönetet mondani azoknak a testvéreknek is, akik társultak, csatlakoztak a Magyarok Kenyerének programához, hogy hozzájárultak különböző mennyiségű buzával, vagyis a 15 millió buzaszemhez csatlakoztak, hogy minél több emberek legyenek, ez a fő célunk, hogy egy nagy család legyen, nem külön-külön kis körökbe legyünk, hanem együtt tudjunk közösen, együtt Isten országát építeni. És ez nagyon fontos, hogy tudtak hozzájárulni. Hál' Istennek több mint 100 tonna buzát gyűjtöttünk össze Kárpátalján, és én nagyon hálás vagyok a Jóistennek azért is, hogy Isten ideállított erre a tisztségre, és megválasztottak, mint a Magyarok Kenyere programának kuratórium tagjaként, is, és így úgy közösen összefogva segítünk az elesetteken, árvákon, özvegyeken, intézményekben lévő gyermekeinken, és intézményekben tanuló azok a család tagjai, gyermekek, akik nagyon nehéz körülmények között élnek, bizony, hogy jó esik, hogy egy friss meleg kenyeret, vagy egy szelet kenyeret kapnak. És így én nagyon örülök neki, hogy a mindennap életben, ugye az egyház keretében a szociális problémák megoldásán is tudunk orvosolni. Keljetek fel! E köré a felszólítás köré építették a nap programjait. A lelki értelemben vett tétlenkedés témájában került sor Szanyi György előadására és az azt követő csoportbeszélgetésre is. Ma már Kárpátalján nem beszélhetünk arról, hogy anyagilag rosszul állunk, hiszen mindenki megtalálhatja azt a lehetőséget, ahol megkeresheti a betevőt, és hát azért megyünk tovább is, és még többet is keresünk, hiszen külföldre mennek rengetegen. És mivel mindenünk megvan, ezért hajlamosak vagyunk elfelejteni arra, hogy közben nagyon komoly problémák is vannak Kárpátalján, és nagyon komoly problémák vannak a gyülekezetben. Ugye a gyülekezetek fogyása, a fiataloknak az elvándorlása, lelkileg is nincsenek olyan nagy mozgások, mint mondjuk a 90-es években, és ezért leültünk, és azt tesszük, amit ilyenkor az ember rossz esetben tesz, hát majd csak megoldódik valahogy. És ez megint csak azt mutatja, hogy mennyire közömbösen állunk a témához, pedig Isten bennünket bízott meg azzal, hogy lépjünk, cselekedjünk, és nem csak, hogy kimozdunk ebből az állapotból, hanem mi mozdítsunk ki másokat ebből az állapotból. A szervezők is érezték ezt az apátiát, ami mostanában, ezt a közömbösséget van a gyülekezetekben, az emberi életekben, a leterheltséget mellette azt, hogy annyi feladat van, hogy egyszerűen nem tudjuk végezni, és ezek általában mindennapi feladatok, tehát a munka, a sok-sok lehetőség, amit adott most a világ számunkra, és azért a presbiterekkel kell megbeszélni, és a lelkipásztorokkal, mi vagyunk kulcspozícióban a gyülekezetekben. Tehát a presbiterek azok a gyülekezet előjárói, hoznak döntéseket a gyülekezetben, ők azok, akik lelkileg vezetik a gyülekezeteket, hát ha ők nem ébrednek fel, a gyülekezet nem fog felébredni. Egymás magatoknál különnek tartsátok. A rendezvényen részt vett D. Szabó Dániel, aki előadásában arról beszélt, hogy fontosak életünkben a példaképek. Tanulnunk kell azoktól, akikre felnézünk, és közösségben lenni velük, emelte ki a Magyar Református Presbiteri Szövetség Kárpát-medencei külügyi tanácsosa. Mindnyájan, akik itt vagyunk, érezzük, hogy megtartattunk valamire nézve. Mindnyájan körül, mire elérjük a 40-et, 50-et, 60-as, nem beszélve ilyen már idős korról, jobbról és balról Isten hazaívott életeket. Nehezebb vonatkozásban úgy is mondták annak, hogy elvesztek jobbról és balról sokan, mert én is
átéltem 10 éves koromtól a háború teljességét már, és körülöttünk családok haltak meg, körülöttünk közösségek vesztek el, maguk körül közösségeket hajtottak halálba. Tehát átéltük mindazt, hogy titok a megmaradásunk, és a titokkal együtt felelősség, és a titokkal együtt ajándék, hogy még akkor is, ha erőtlennek érezzük magunkat, ébresszük azokat, még az ige azt mondja Jézus üzenetével a Jelenések könyvéből, te aki halott vagy, te menj és a halófélben lévőt ébreszt. Ez egy majdnem ellentmondásos helyzet, mert azt még megérthetnék, hogy a halófélben lévő, még a halottat is valahol igen picikét ébrezgetni porba. De nem, az Úr azt mondja, hogy abból a forrásból merítve, amit én adok néked, az én szavam, amikor az Úr állapítja meg, és az ő beszéde még én hozzám, hogy én téged halottnak látlak, ez az életre hívásnak már a szava. Itt ezek az elmarasztaló, erős igék, amiket hallunk, ez nem a halál megállapításairólunk, hanem az életben küldésnek az erős, megszólító kegyelme az Úr részéről. Hiszem, hogy kárpátaljai testvéreink, talán az egész Kárpát medencét meghaladóan, olyan tapasztalatokkal, olyan megpróbáltatásokkal, olyan szörnyű és félelmetes erőkkel találkoztak a történelem folyamán, amelyek birodalmi nagyságrendben jelentek meg, és olyan nagysággal az Úr részéről, amikre az volt felírva, hogy már pedig a pokol kapui sem vehetnek részt, be lehet zárni a templomot, el lehet vinni a lelkipásztort, és mégis maradnak majd imádkozók, és maradnak, akik a leláncolt templomot kívülről lemeszelik, és imádkoznak a megnyílásáért. Hiszem, hogy az Úr ennek a népnek nem véletlenül adta ezt a nehéz utat. Tehát ennek a közösségnek potenciálisan Isten eddig gyakorolt munkája folytán, akkor is, ha most ezeket az ígéket meg kell hallanunk, hogy ébredjünk, és hogy álljunk munkába, Isten elkészítette azt a francia szó, ez is, de pouvoir, azt az erős töltést, amelyikkel lehet, hogy a nagyapám szívében volt letéve először, az ő életútján keresztül kaptam, a dédnagyapám, az édesapámiba, nagybátyámiba, és amiben engem Isten fel akart készíteni. Azért mi eljövünk ide, és nagyon szégyenkezünk, amikor sok jót mondanak szeretettel az öregember felé, de érezzük, tanulni jöttünk, megtapasztalni jöttünk, és munkatársakat megismerni, akik megerősítik kezeinket az Úrban. Hogyha mi Európa felé üzenni akarunk, akkor nekünk nem elegendő az otthon megtalált testvéri világunk, akkor el kell jönni, akik még inkább megerősítik testvéreinket, és úgy tudunk szólni, de nem kérdés, hogy Isten tervében benne van a Kárpát-medencei reformátusság összes megtapasztalásával, összes erőtlenségének is a megtapasztalásával, és Isten erejének a megtapasztalása, szóljon Európa számára, és figyelmeztessen, és incsen, mert nem az a baj, hogyha iparkodunk, nem is az a baj, ha a ház szépül, nem az a baj, hogyha az autó jobban fog menni, nem is az a baj, ha nagyobb lesz a fizetés. Az, amit úgy mondott Jézus, és nem vesznek észre semmit. Ha nem veszük észre, hogy egy záródó világkorszakban, és nem most kezdődött vagyunk, amikben Jézus visszajövetele készül Isten országának hatalmas üdvterve szerint, és amelyikben meg fog szólítani újból bennünket, és amelyikben Isten őrizzen, hogy akkor csak annyi maradjon, hogy tényleg nem vettük észre, mint az özönvíz idején, hanem hagyd mondhassuk azt, hogy rajtunk keresztül sokan észrevették, Uram, és ez a mi világunk újból felébredt, és újból szeretnénk az evangéliummal szolgálni. Miniszterelnök úr, Spanyolországban, Madridban meghívást kapott egy nagy keresztény témájú, mondhatnám, európai és azt meghaladó konferenciára. És mit gondolnak, melyik igét választotta? Habakuk könyvéből: őrhelyemre állok, és megállok a vártán, és meghallgatom, hogy mit mond nékem az Úr panaszom dolgában. És azt mondta, lehet, hogy vannak, akik azt gondolják, ez a lelki pásztornak, meg a prófétának szóló. Nem, ez minden politikusnak szóló, és én akarom, hogy nekem is szóló legyen. Felelős vagyok Isten dolgaiért ebben a világban.
más-más területen vagyunk elhívva, de felelős vagyok. Adja Isten, hogy egyre inkább kiszélesedjen ez a látás, és a tanár is úgy lássa, hogy nem csak a számtant és a matematikát adom át, hanem azt is, hogy Istentől kaptam a kapacitást, hogy a tornatanár is úgy lássa, hogy nem csak tettes edzése van, kaptál valamit, két lábat, két jó ütemmező mozduló jobb és bal pitvart, és sok mindent más. Mindnyájan lássuk, hogy kegyelemből vagyunk, és mindnyájan lássuk, hogy Isten országa rajtunk keresztül növekedni akar. Ez lesz a kiteljesedés. És miközben ezen munkálkodunk két bal kézzel, és az angyalok nem győzik igazítani az elrontott dolgainkat. És az Úr mégis azt mondja, én meg majd a te kicsi dolgaid mellé oda fogok állni akkor. Nagy dolog a veszíteni tudás az Úrért, időt is, esetleg itthon maradás útján pénzt is, esetleg a másik mellé odaülés idő, vagy energiát, vagy sok minden pillanatnyilag profitáló alkalmat és egyebet, de nagy titka a Bibliának a veszíteni tudásban rejlő ajándék, elhelyezett ajándék, mert az Úr még soha semmit úgy el nem kér tőlünk, hogy ne legyen készen egy 10-szer nagyobb csomag, amit helyette át akar adni. Áldja meg az Isten egészíteni népünket. Az eseményen kicsik és nagyok egyaránt találhattak elfoglaltságot. Míg a presbiterek és feleségeik a lelki alkalmakon vettek részt, addig a gyermekeket arcfestés, hullámvasút és egyéb szórakoztató programok várták. A családi napról idén is feltöltődve, hitükben megerősödve és hivatásukban útmutatást kapva tértek haza a résztvevők. Úgyhogy több rétű a gyerek. A Beregsomi templomról az 1270-es évben találjuk az első írásos említést, amikor az még a lúnyai uradalom birtokaként jelenik meg. A községnek akkoriban egy fatemploma volt, ami a reformáció ideje alatt vált a gyülekezettel együtt reformátussá. A 15. században megépült kőtemplomot idővel kinőtte a község, így azt a lúnyaiak segítségével 1795 és 1800 között átépítették, kibővítették. A klasszicista stílusú épület 1864-ben nyerte el mai formáját. Az építmény külső felújítására 30 évvel ezelőtt, de belső tatarozására több mint 50 éve nem került sor. Az épület külseje teljesen leromlott állapotban volt, a falak belső, mintázatos felülete megrepedezett, felismerhetetlenné vált. A gyülekezet 2017-ben kezdett a templom teljes felújításához. A tornyot kövekig letisztították, vakolattal, nemes vakolattal borították. A tetőszerkezet bádok fedelét és csatorna rendszerét is kicserélték. A templom belsejében a szószéket, a karzatot és a mózes széket eredeti pompájában hagyták. A falat vakolattal, színnel, köves díszítő elemekkel borították. A padlózatot márvány mintás járólapokkal burkolták. A borovi fenyő padsorok mindág Gyula munkái, amelyek több mint 600 férőhelyet biztosítanak a híveknek. A templom különleges éke a kazettás mennyezet és az arra függesztett három csillár. A kovácsolt vas alkotások a helyi gyülekezeti tag Jakab Sándor és a hetyeni sütő Imre keze munkáját dicsérik. A templom csillárjai szőlőfürtökkel, indákkal és levelekkel díszítettek. A mintázatot a János 15.5 ige ihlette. Én vagyok a szőlőtő, ti a szőlőveszők. Aki én bennem marad, én pedig ő benne, az terem sok gyümölcsöt. Mert nálam nélkül semmit sem cselekedhettek.